No, szevasztok! Ez itt a Kerekes Nyergesnek a rövid kis beszámolója. A pályáról annyit, hogy Nyergesről egészen Tátig sík terepen kell menni, onnantól jön egy emelkedős szakasz egészen Magyarósbányáig, utána pedig végig lejtőn megyünk be Péliföld-Szentkeresztre, ahonnan egészen Bajótig ilyen emelkedős lejtős úton megyünk végig, azután meg már csak vissza kell mennünk Nyergesre. A hőmérséklet kevesebb volt, mint 15 fok, úgyhogy számomra pont megfelelő volt. Itt már be is értem Tátra, úgyhogy a távnak a negyedét már le is tekertem. Innentől kezdve viszont ezt a sík szakaszt egészen az emelkedőkig simán végig tudtam tekerni a 30-as átlaggal, komolyabb erőfeszítés nélkül, viszont ugye ezt az emelkedők nyilvánvalóan megszakították, de azt majd úgy is fogjátok látni. Innentől kezdve már csak emelkedők jöttek, úgyhogy itt komolyabb sebességet nem tudtam produkálni, viszont legalább jó kis videóanyag. Most már viszont kb. 2 másodpercenként egyre jobban emelkedett, és hát ez nem nagyon tett jót a sebességemnek, de ezt majd látjátok. Igen, jól látod, itt félre kellett hidratálni, viszont nem kezdtem el felfele tolni, hanem csak ittam, úgyhogy utána egyből mentem is tovább.
Ezek a hidratálások egyébként elég jót tettek a szervezetemnek, hiszen itt eléggé jól tudtam utána felfele menni, viszont hát ez nem tartott sokáig, úgyhogy megint meg kellett álljak, de a későbbiekben még lesz pár ilyen. Itt a GPS egyébként nem tudom miért, de ilyen 0 meg 1%-os emelkedőket jelez, közben pedig ilyen 13-17%-os volt az emelkedő, de én inkább a táblának hiszek, mint a GPS-nek. Ezek a hidratálások elég sokat rontottak az időmön, hiszen ezek ilyen fél-1 perceket vettek igénybe, de a végeredményen úgyis meg fog látszódni. Ez egy olyan szakasz, ahol már lehetett többel menni, mint felfele, viszont még itt is eléggé emelkedett, de még mindig nem annyira, mint előbb. Most már hivatalosan is felértem a tetejére, úgyhogy innentől másik lejtő vezetett egészen a Péli Földszentkeresztig. Ezen a szakaszon viszont ki lehetett pörgetni a 48-11-es áttételt is komolyabb erőfeszítések nélkül. Ez a nagy sebesség egyébként ilyen szélben nem volt túl kellemes, de én élveztem, úgyhogy ez a lényeg. Arról!
Itt Péliföldszentkereszten megálltam pecsételni és frissíteni, mert eléggé fogyóban volt már a vizem. Egyébként ez a helyszín eléggé ismerős lehet a Brigécia mezőnyversenyből, na mindegy. Itt egy ilyen enyhe emelkedős rész után jött egy nagyon komoly lejtő, amin szintén el tudtam érni az 50-es sebességet, de ezt majd a későbbiekben meg fogja törni egy emelkedő, amit elég gyorsan leküzdöttem, de azért az mondjuk még egy picit arrébb van. Itt is lenne az emelkedő, amiről beszéltem, ezt csak nézni kell, úgyhogy semmi különös. Itt is van egy ilyen lejtő, amin végül is sikerült elég gyorsan lemennem, de itt a magsebességem az csak 46 km/h volt.
Ezt a kanyart nem tudom, hogy nem vettem észre, pedig még fel is volt festve az aszfaltra, de legalább nem kellett visszaforduljak azért, hogy rátérjek a biciklis útra. Itt már mindjárt célba is érek, csak a rossz útminőség miatt lassabban kellett haladnom a Max Scottnál. Na de viszont ez a videó most ennyi lenne, köszi, hogy megnézted, a következő videóban találkozunk, én Ákos voltam, szevasztok!